sorozatban Mário, néven ismerik őt, aki az év elején mutatta be párját, Izabellát, akivel olyan komolyra fordultak a dolgok, hogy tavasszal össze is kötik az életüket. A zenésszel, Márióval beszélgetünk. Jó reggelt, szia, köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk. Hogy álltok az előkészületeket illetően? Hol tartotok? Hát néha egy kicsit úgy belendülünk, és akkor próbálunk rá összpontosítani. Egyébként nem állunk rosszul, véleményem szerint. Attól függ, mikor lesz a nagy nap, azt elárulod nekünk? A pontos napját nem szeretném. Pontos napot nem, csak annyit tudhatunk, hogy tavasz. Igen, annyit, hogy tavasszal. Oké. Van időnk egyébként a készülődésre. Hát akkor már annyira nincs, bocsánat, tehát hogy ez nem állunk rosszul. Attól függ, mikor tavasz. Hát igazából a helyszínt kiválasztottuk, és zenészről nyilván én gondoskodtam. Ki lesz? Egy nagyon kedves régi zenész barátom lesz, Domján Tomi lesz a muzsikus, azt nem tudom, hogy még kivel fog kiegészülni, és egyébként egy pontos helyszínt sem szeretnék elárulni, hogy egy nagyon szép vadászházban lesz egyébként az esküvő, úgyhogy a helyszín maga megvan, a zenész megvan, a meghívók éppen most fognak elkészülni, aztán szerveztem le, mivel a lakóhelyünktől ez egy olyan 20 kilométeres távolság, ezért szerveztem le az alkalomra autóbuszt is, tehát hogy ez gyakorlatilag azt mondom, hogy szerintem én merem állítani, hogy egy 80%-ában tartunk a szervezésnek, de nyilván van még. Mekkora esküvőre gondoljuk, mekkora képzeljünk magunk elé? Hányan lesznek? Ez nagyon szűk, egy ilyen 60 fő körülbelül. Hogy nem akartunk igazából a nagy esküvőt sem, de az igazság az, hogy egy kicsit úgy, hát a 2021-es év az nekem ugye elég nehézkesre sikerült, ha finoman akarok fogalmazni, és nekem akkor volt a kerek születésnapom. És hát sajnos az is ugye ebből kifolyólag elmaradt, ahol szerettem volna a barátokat, a családomat meghívni. És most ez az elején úgy indult, hogy ez egy nagyon-nagyon szűk lesz, hogy elmegyünk tényleg csak szülőkkel, és akkor meg lesz az esküvő, és én egyik reggel arra ébredtem, hogy én szeretnék egy olyan esküvőt, ahol nem csak a nagyon szűk család, hanem a rokonok és a barátaim ott van. Párod is így szeretné? Igen. Igen, tehát hogy egy irányba néztek így, igen, abszolút. Nem volt ellenvetése ezzel kapcsolatosan. Mondom, köze van ennek nyilván az elmaradt születésnaphoz és egyéb más dolgokhoz. A lényeg az, hogy így szerettem volna, és ebből tökéletesen egyetértek. Nyilván meséltél nekünk először Izabelláról itt a Mukkában, hogy egy olyan nőt találtál magad mellé, akivel tényleg el tudod képzelni hosszú távon az életet. Mikor volt az a pont, amikor eldöntötted, hogy jó, akkor most már lépéseket is teszek ez irányba, és megkérted a kezét? Igazából hát ez karácsony ünnepre akartam időzíteni, mert azért az is nagyon fontos volt nekem, de szerintem ezzel nem vagyok egyedül, hogy maga ennek az időpontnak a kiválasztása mikor legyen. Szeretem a meglepetéseket egyébként, és ebben bele kell érteni azt is, hogy én azt is nagyon szeretem, ha engem meglepnek, de én is nagyon szeretek meglepetést okozni, és ezért ezen nagyon tudok tudatosan dolgozni, ha fogalmazhatok így előtte, és nyilván ezt annyira próbáltam titokba tartani, hogy ugye azt mondják, hogy amit két ember tud, az már nem titok. Úgyhogy gyakorlatilag nem osztottam meg senkivel ezt a karácsony estéjén osztottam meg a gyerekek is. Akik kivették a részüket ebből nyilván azzal, hogy ők behozták a megfelelő kellékekkel a gyűrűket, de ezt ők nagyon boldogan vállalták. Egyébként ez egy izgalmas része volt, hogy ők erre hogy fognak reagálni, vagy mit fognak erre mondani. Ráadásul úgy, hogy ezt egy másfél vagy 2 órával előtte közöltem velük, de mondom, ez csak azért volt, nem azért, mert hogy mondjuk nem tudnak titkot tartani, én ettől nem féltem, hanem igazából a gesztusokból, a viselkedésből, vagy akár egy mosolyból, vagy bármiből ugye akár gyanút foghat az illetékes. És éppen ezért tartottam ezt itt titkokba, de szerintem abból a szempontból izgultam azért, hogy ők ezt hogy fogják fogadni. És hogy fogadták? Nagyon nagy örömmel fogadták, tehát őszintén örültek ennek a dolognak. Az egyik unokatestvért még beszerveztük akkor ott, hogy indítson el egy zenei alapot, és hogy legyen tényleg valami romantikus hangulat ennek a dolognak, úgyhogy véleményem szerint jól sikerült. Azt, hogy egy üvegpezsgőt is, mert ez Erdélyben volt egyébként, mert ő erdélyi származású. Egyetlen egy dolog volt, hogy egy üvegpezsgőt én vittem magammal az autóba, de én elütöttem azzal, hogy én karácsonykor ami nem igaz egyébként. De ugye ez nem volt gyanús. A gyűrűket elrejtettem a hangszatokban, úgyhogy minden megvolt. Nagyon fajsúlyos folyamaton mentetek keresztül így családilag. Gondoltad volna, hogy egyszer még ez megtörténik veled? Nem, abszolút nem. Beszélgettetek erről a családon belül, hogy milyen úton vagy, amikor megismerted Izabellát, és hogy lehet, hogy megadatik neked ez még egyszer? Nem, igazából
ez folyamatában jött közben. Tehát nyilván azt megbeszéltük. Ő is az ő gyermekével, én az enyémmel, hogy most mi összeköltöznénk. Ezt megbeszéltük mi, de arról, hogy ez a kapcsolat nyilván hogy fog alakulni, vagy hogy eljut eddig a pontig, azt az utolsó pillanatban közöltem velük, tehát erről igazából nem beszéltünk, ezt úgy hagytam a saját medrébe folyni, hát persze nyilván én is tettem érte, hát hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem, de erről így részletesen nem beszéltünk. Mi a ti kapcsolatotok különlegessége, hogy érzed? Mi miatt működik ilyen jól? Eszembe jutott egyébként ez, mielőtt bejöttem, hogy biztosan fel fogjátok tenni ezt a kérdést, és ebben olyan nehéz már, hogy az ember nem akar túl olyannak se tűnni, hogy most itt megmondjam én a nagy igazságot, vagy a nagy okosságot. De én azt gondolom, hogy minden kapcsolatban a legfontosabb az, hogy főleg a kompromisszum, és elfogadni a másikat gyakorlatilag olyannak, amilyen. Szerintem ez a legnehezebb, mert azért az idő múlásával változunk mindannyian. Na, most azért mégiscsak nagy szavakat használok, de egyébként én így érzem, tényleg a kompromisszum az, ami a legfontosabb, és ha el tudod fogadni olyannak a maga hibáival együtt, akkor szerintem tud működni. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, hogy beavattál egy picit így a magánéletedbe is, és várunk benneteket